Ez már rajta van. Hú, de királyság van. És gyorsan beszarok én is, amíg van egy kis víz. De most mekkora csiga, ami rajta van? Ez most ez a 36-os. Nagyon kiemeli. Jó volt ez nekem egyébként, hogyha megöttődik. Meg lesz a 35-ös csiga. Hát ott majd a akúval kell játszani, hogy mennyi időt bír el. Aztán. Ez most merre forog? Ez balra mondom. Hát ez most hagyományosan. Nem, fordított. Ez most fordítva forog? Persze. De látod, nekem nagyon kiemeli, tehát nem jó, az nincs jó beállítva továbbra sem. Látod, mert teljes gázzal ilyet csinál. Sőt, néha. De ha így megpróbálja az ember valamennyire levenni, csak egy picit, nem teljesen, nyilván. Ha elveszíti a tolóerőt, úgy vettem észre, hogy ez rosszabb. Hát ha valami félgáz megoldás volna a jó megoldás, vagy az, hogy picit húzogatni rajta. Szanyagba elvenni, de egy picit húzogatni. Tehát, hogy legyen tolóerő, mert akkor tudja irányítani, ha van erő, ami tolja. Ugye, ha elveszett teljesen a gáz tőle, akkor csak úgy önmagától csak. Szerintem szépen megy, csak a... Hát, nem, hát nem szabad ennyire kiemelni ezt, szerintem ez baj. De nem fog az még szerintem neki. Úgyhogy lehet, hogy tényleg ott az aksinak előre fogom tolni, most megnézem majd a súlypontját hova esik, aztán elkezdem játszani, hogy a súlypontot változtat, amit csinál. Azt megérezni, hogy mennyit kell elvenni a kanyarba, az nehéz egy kicsit. De most már azért sokkal kevesebbszer csinálja azt a... Nagyon másképp kell vezetni, mint az expertet. Hogy gyakorlatilag az expertet nem is kell vezetni, hiszen az viszi magától. Hát vagy elmész és akkor azt mondod, hogy nem sarkon fordulunk, hanem ilyen teljesen ovál dolgot teszünk. Hát figyelj, gyakorolni kell. Azt hittem, hogy idén lesz BKV kupos, esetleg fölrakják itt a pályát, azért az jó lett volna.
36-os fordított, Igen. igaz? Igen. De nem ilyen kaptávos darabot, hanem Nem, a jobbost. hagyományos irányú. Igen. Mindjárt elmutató itt a kocsiba. Én azt hiszem, hogy fordítottat kaptam, mert mondom, abból egyet átfúrtam volna, kipróbáltam volna. Mondom, hát figyelj, lesznek volt írva, ezek után jobbos küldött. Aha. Úgyhogy pipa voltam. Úgyhogy nekem gyakorlatilag sima hidrocsigám van menetes, és az van, a menet ki van fúrva belőle, 4-esre föl van fúrva, és akkor a drive zone-nak meg van, ki van reszelve. Mert én a hagyományos 4-es nem találtam. Most találtam egyest, azt a jobbos balost, amit te is mondtál. Mondjuk azt már régóta megvan, csak mondom, azt kéne rendeljek, nem tudom mekkora lesz a dolog. Meg ugye még nem dőlt el, hogy mit csinálok a motorral. Mert akárhogy nézem, tehát csak visszafele. 2002-es, 1900-es motorból kibaszott sok van. Aha. De ilyen nagyobb fordulatúba, külső forgórészes, hát... Hát most pont annyira emeli ki magát, ha szél alá kap, akkor meg is fordul. De figyelj, most már azért kiértőlés még nem zavarja, úgyhogy én szerintem ez nem rossz ez. Igen, hát akkor egy gólya lett kihagyás volt, szépen. Úgyhogy itt lesz 10 befejezett köröm. Jaj! Ja. Fúj, elbambultam. Igen, ezt a gáz, hogy mennyit kell a gázon elvenni. Fordul. Hogy? Nem megy valamire ki a parkhoz közel. Ja. Ha véletlen mellé mész, akkor ott már kihagy. De azt nem akarom, hogy nagyon bent legyen, hogy nehogy ott lemerüljön, aztán nem tudok kijönni vele. Hát már azt kicsit aztán kijössz. Nem mit tudom, ezek az aksik milyenek már. Igen, most nagyon kiemeli magát. Ennek meg is fel van kiszedve.